Ide figyelj, te, aki nézed ezt a videót, okkal kattintottál el a videót, mert tudod legbelül, hogy képes vagy rá. Végre most az egyszer fogd meg az életed kormányát, és te kezd el irányítani. Ne mások álmait vagy vágyait akar beteljesíteni, hanem a sajátodat. Amire gondolsz nap mint nap, szerint fog haladni az egész életed. Hány ilyen sikersztorit hallottunk már, hogy legbelül látta, hogy képes rá, és meg is teremtette. Te ugyanolyan ember vagy, mint a többi, benned ez az erő ugyanúgy meglakozik. Képes vagy rá. Higgy magadba, én hiszek benned, meg ne halljam, már hallom a kis gondolatodat, oké, majd holnap elkezdem, majd kicsit később. Nem, hogyha így fogod fel, akkor ugyanott fogsz maradni, ahol most vagy. Kezdj el cselekedni ma. Mi van akkor, hogyha azt mondanám neked, hogy az életed nem véletlenül alakult olyanná, amilyen most? Az emberek többsége mindig a külső világot akarja először megváltoztatni. Egy jobb állást akar, több pénzt, jobb kapcsolatokat, akár egy jobb fizikumot, de legbelül mégsem változtat semmit. Megmarad ugyanaz a gondolkozásmód, ugyanaz a belső hitrendszer, ugyanazok a kételyek és aggályak, és az önmagáról alkotott képe. És pontosan ezért ugyanazokat az eredményeket fogja kapni. Pedig a változás mindig először belül történik meg, és ezt fogja a külvilág tükrözni. Hogyha belegondolsz, minden, amit itt látunk, az először csak egy gondolatmenet volt valakinek a fejében. Semmi több. Szerintem az ember egyszer három szinten létezik. A fizikai síkon, talán ez a legalapvetőbb, hiszen ez mindaz, ami minket körülvesz. A mentális síkon, ahol a gondolataink, a belső hitrendszerünk és az önmagunkról alkotott belső képünk található. És utoljára a spirituális síkon, ami az a részünk, ami képes megfigyelni saját önmagát, és eldönteni, hogy hova helyezze tudatosan a figyelmét. Már alapból ez a témakör egy külön videót megérdemelne, hiszen erről több órát lehetne beszélni, viszont ez egy sokkal kézenfekvőbb és sokkal praktikusabb videó lesz. Viszont, hogyha érdekel a tudatos teremtésnek a háttere, hogy mi hogyan zajlik, akkor ajánlanám testvéremnek, Tibornak a YouTube csatornáját, ami meg lesz jelölve lent a leírásban, és ő igazából mindent kifejtett már részletekbe menően. Szóval, mint ahogy mondtam, a tudatos teremtést most gyakorlatilag fogom neked elmondani, ami nem lesz más, mint a lefekvés előtti vizualizáció. De mielőtt belemennénk részletesebben, a lehető legfontosabb dolgot meg kell tenned. Fogd meg egy papírlapot, egy tollat vagy egy ceruzát, és kreáld meg a vágyott énedet. Tedd fel magadnak a kérdéseket. Ez az éned hogyan viselkedne az emberekkel? Fordítva, az emberek vele hogyan viselkednének? Hogyan áll a pénzhez? Szeretetben él? Bőségben él? Mindent a lehető legaprólékosabban írd le. Hogyha megvan ez az avatár, tehát a legfelsőbb éned, akkor onnantól kezdve mehet a gyakorlati téma, ami nem lesz más, mint ahogy mondtam, a lefekvés előtti vizualizáció. Minden este lefekvés előtt alkoss igazából egy kis klippet. Nem kell hosszúnak lennie, elég 5-10 másodpercesnek lennie, tényleg egy ilyen filmszerű legyen. Mondok egy példát erre, tegyük fel. Az én vágyott énemben, a valóságom az úgy néz ki, hogy ülök egy Ferrariban, beállok a kertbe, kiszállok, megyek a házam felé, és a házamban az egyik szerettem kirohan, a nyakamba borul, megölel és azt mondja, hogy gratulálok, elértél mindent, amit szerettél volna, nagyon büszke vagyok rád. Látod, ennyire egyszerű, nem kell hosszabbnak lennie, egy ilyen kis 5-10 másodperces videójelenetet kreálj. Mint ahogy Neville Goddard mondta, a vala létezett egyik legjobb oktató, hogy feeling is the secret, azaz az érzelemben van a titok. Most arra kérlek, hogy ebbe a kis klipbe vond bele az összes érzékszervedet. Amikor ülsz a kocsiban, akkor érezd a kormányt, érezd a bőrülésnek az illatát, hallgasd a motornak a búgását. Amikor kiszállsz, akkor fogd meg a kilincset, milyen érzés a kilincset fogni, milyen hangja van, amikor becsukod az ajtót. Süt a nap, akkor milyen érzés, hogy a nap perzseli az arcodat, hogy fúj a szellő, csicseregnek a madarak akár, figyeld meg, hogy milyen ruhában vagy, amikor mész, a tájat képzeld el, hogyan néz ki a házad. Amikor a szeretedet meglátod, ő milyen ruhában van. Amikor szalad feléd is megölel, érezd, ahogy magához szorít, hallgasd a hangját, ahogy azt mondja, hogy büszke rá. És közben mit érzel? Szeretetet, boldogságot, teljességet, ezt mind-mind fogalmazd meg magadban, és ezt a klippet párszor játszd le újra, és érezd át ezt az egész teljességet, ezt a boldogságot. És hogyha ez megvan, akkor utána igazából engedd el ezt az egészet, adj hálát, hogy már minden a tiéd, és utána engedd el és aludj el. Most, hogy megvan ez a rész, innentől kezdve már csak meg kell védened ezt a vágyott valóságot. És mit értek ez alatt? Most, hogy elkezdtél tudatosan teremteni, az univerzum, vagy bárminek nevezed, az élet elkezd teszteket dobni feléd. Tegyük fel, legyen egy anyagi vonzalmú teremtés, tegyük fel 500 000 keresel havonta, és most már fel akarod tornázni 1 millióra. Ilyenkor a tesztet úgy értem, hogy jönni fognak olyan dolgok, például egy váratlan kiadás, mondjuk a kocsiddal történt valami, és egy nagy összeget ki kell fizetned. Hogyan reagálsz rá? Kiborulsz? A régi énedként reagálsz rá? Kiborulsz, elkezdesz aggódni, szitkozódsz bármin, teljesen magad alá esel, vagy azt mondod, hogy tök mindegy, már 1 milliót keresek, bőségben élek, leszarom az egészet, neszek, kifizetem. Az elején valószínűleg el fogod bukni, mivel még új ez az egész, de mindig, ahogy haladsz majd előre, figyelj ezekre a tesztekre. Azért hívom ezeket teszteknek, mert így sokkal játékosabbnak hangzik, nem annyira komoly.
Szóval, egy jó kis példa, hogy mindig kérdezd meg, hogyha egy ilyen szituáció történik veled, hogy a legfelsőbb éned hogyan reagálna erre az egész szituációra. Ő kiborulna, vagy megoldaná az egészet, és igazából nevetve azt mondaná, hogy oké, ez csak egy teszt volt, kifizetem, bőségben élek, szóval nem okozott semmi problémát. Hiszen, mint ahogy mondtam, amit belül gondolsz, az fogja tükrözni a valóság. Hogyha belül bőséget érzel, akkor kívülről ez fog tükröződni. És idővel, mint ahogy mondtam, folyamatosan csinálni kell, mert az agy is olyan, mint a többi izom. Hogyha edzel mondjuk a mellizmodra, akkor az fejlődni fog. Az agyadat is ugyanúgy tornáztatni kell folyamatosan, és az szerint fog fejlődni. A másik tényező, hogy ne akar egyszerre túl nagyot ugrani. Mit értek ez alatt? Maradjunk a pénztémánál. Hogyha $500,000 keresel egy hónapban, akkor ne akar hirtelen egyből több 10 milliót keresni. Ez azért nem fog működni, mert te önmagad legbelül nem fogod elhinni, hogy képes vagy rá. Szóval hiába affirmálsz egész nap, hogy ennyit keresek, hogyha legbelül nem hiszed el, akkor nem fog semmi történni, és igazából abba fogod hagyni az egészet, mert azt mondod, hogy ez fasság az egész. Szóval, kezd kicsiben. Hogyha $500,000 keresel, akkor tornázz fel 1 millióra, hogyha az megvan, akkor mehet 2-re, innentől már lehet nagyobb, akkor 5 millióra, 10 millióra, és onnantól kezdve lehet több 100 millió. Ahogy elkezded gyakorolni, mindig kicsibe kezd az egészet, mert akkor hamarabb lesz sikerélményed, és egyre jobban fogsz magadba hinni, és elkezded hinni magadba, hogy többre is képes vagy, és onnantól kezdve minden pofon egyszerű lesz. A következő pontban rengeteg ember belebukik, az pedig az, hogy teljesen megcsinálik ezt az egész folyamatot. Ugye eddig csak a fizikai síkon haladtak, és ignorálták a többit, most pedig fordítva. Ignorálják a fizikai síkot, és csak meditálnak, affirmálnak, vizualizálnak, és egyszerűen nem törődnek a fizikai síkon, nem cselekszenek, mert azt hiszik, hogy elég annyit csinálni, hogy meditálsz, és akkor igazából mindent megkapnak. Pedig ez nem így működik. Ugyanúgy cselekedned kell a fizikai síkon, viszont innentől kezdve sokkal egyszerűbb és természetesebben fog jönni a dolog. Tegyük fel, jön egy olyan belső érzés, hogy éjszaka van, sose szoktál éjszaka sétálni, de most valahogy jön egy ilyen belső intuíció, hogy sétálnod kéne egyet. És te megteszed azt a sétát, és lehet, hogy pont ebben a sétában találkozol egy olyan emberrel, aki megváltoztatja az egész életedet. Vagy esetleg munkába menet, sose nézel el balra, most véletlen elnézel balra, és meglátsz egy hirdetést, ami inspirálni fog téged arra, hogy cselekedj valami olyan módon, hogy a vágyott valóságodat afelé haladj. Szóval ne ignoráld soha a fizikai síkot, ugyanúgy cselekedj rajta. Az utolsó pont, amire figyelned kell, az a mikor és a hogyan kérdés. Ezt a kettőt úgy, ahogy van, ignoráld, ne törődj vele. Mert hogyha belegondolsz, hogyha rendelsz valamit, akkor teljes mértékben leszarod, hogy mikor érkezik meg hozzá. Tudni fogod, hogy úton van, egyszer csak megérkezik, tök jó. És a másik, az sem érdekel téged, hogy hány emberen keresztül, hány országon keresztül, milyen úton, módon jut hozzád, azt tudod, hogy hozzád el fog jutni. Nem érdekel téged. Hiszen már a tiéd. Ha belegondolsz, itt van rajtam ez az óra, én már nem vágyok rá erre az órára, hiszen már megvan. Ugyanígy gondolkozz a vágyott valóságodra. Testesítsd meg az egészet, már a tiéd. Ne aggódj rajta, hogy hogyan lesz meg, mert már a tiéd. Ezt mélyítsd be minél jobban az elmédbe, hogy ne vágyj rá, hanem testesítsd meg. Kezdj el viselkedni úgy, ahogy az az éned, akivé szeretnél válni. Mint ahogy mondtam, hogyha éjszaka vizualizálsz, és napközben ignorálod az összes negatív tényezőt, bármilyen rossz dolog történik veled, bárki panaszkodik neked, negatív, hallasz valami hírt a tévébe, valami negatívum, legyen az háború, bármi, ne törődj vele. A te saját mikrokörnyezeteddel foglalkozzál, és mint mondtam, lásd magadat, hogy már az vagy, aki szeretnél lenni, és minden úgy fog történni. Nem kell tudnod, hogy hogyan, az univerzum erről gondoskodni fog, minden úgy fog történni, hogy neked jó legyen. És itt egy tökéletes példa erre. 3 napja gondolkoztam azon, hogy annyira vágyok Egyiptomra. Még kiskoromban voltam a családommal, de akkor még nagyon pici voltam, és alig emlékszek rá, és most valahogy így eszembe jutott, hogy tök jó lenne itt lenni. Átéltem az egészet, hogy milyen jó volt, éreztem a meleget, tök jó volt, emlékszem, nagyon élveztem az egészet, és aztán egyszer csak elengedtem. Úgy voltam vele, hogy oké, majd valamikor menni fogok. És utána képzeljétek, másnap az egyik haverom, akit nagyon régen, több éve nem beszéltem vele, hív engem telefonon, és azt mondja, hogy hallod, most találtam last minute-be szállásrepjét nagyon olcsón, és rád gondoltam, már annyira rég találkoztunk, tök jó lenne most újra így egy ilyen programmal összekötni a régi találkozást. És úgy voltam vele, hogy bazd meg, ez elég gyors volt, és ez még nem minden. Még aznap a Spártól kaptam egy e-mailt egy együttműködéssel kapcsolatban, hogy promotáljam az egyik terméküket, és az összeg, amit felajánlottak, az 1/1 annyi volt, mint az egész egyiptomi kiruccanás. Szóval 3 napja
még otthon voltam, és azon gondolkoztam, hogy tök jó lenne ez az egész, és nézzétek, most itt vagyok. Szóval most ez nyilván abszurd gyorsaságban történt, de ezt így képzeljétek el. Nem törődtem azzal, hogy mikor és hogyan. Igazából átgondoltam, elvizualizáltam az egészet, és utána elengedtem az egészet. És most bum, itt vagyok Egyiptomban. És most ide figyelj, te, aki nézed ezt a videót, okkal kattintottál el a videóra, és nem véletlenül nézted végig idáig ezt az egészet. Mert tudod legbelül, hogy képes vagy rá. Végre most az egyszer fogd meg az életed kormányát, és te kezd el irányítani. Ne mások álmait vagy vágyait akar beteljesíteni, hanem a sajátodat. Hiszen tudom, hogy legbelül te is érzed, hogy képes vagy rá. Hát hány ilyen sikersztorit hallottunk már, hogy legbelül látta, hogy képes rá, és meg is teremtette. Te ugyanolyan ember vagy, mint a többi, benned ez az erő ugyanúgy meglakozik. Képes vagy rá. Higgy magadba, én hiszek benned, és lásd, tehát, hogy működik az egész. Ahova teszed a figyelmedet, és amire gondolsz nap, mint nap, szerint fog haladni az egész életed. Szóval ne kezdj el a negatívumokra. Tudom, hogy nem egyszerű, hiszen a legtöbb ember az állandóan panaszkodik, de ignoráld őket, és csak a saját gondolataidat, a saját képedre figyelj, hiszen az számít. Szóval meg ne halljam, már hallom a kis gondolatodat, hogy oké, majd holnap elkezdem, majd kicsit később. Nem. Ahogy vége ennek a videónak, fogd meg egy papírlapot, egy tollat és egy ceruzát, ragadj meg, és kezd el írni a vágyat valóságodat. Írd le az énedet, ahogy mondtam, és este már kezd el vizualizálni. Ne halogasd, mert tudom, hogy ez minden emberben ott van ez a kis hang. Én is rengetegszer van ez bennem, hogy majd később, most pihenj, most megérdemled a pihenés, majd később jobb lesz. Nem. Hogyha így fogod fel, akkor ugyanott fogsz maradni, ahol most vagy. Kezdj el cselekedni ma, hiszen jól tudod, hogy miénk ez a kibaszott világ.